This one by Mattingly. Oh, hang on to the roof. Goodbye, home run, Don Mattingly. Swung on and hit in the air to deep right. That ball's high. It is far. It is gone. Bernie goes boom. He hits a three-run home run to right field with two out in the eighth. Yankees take an 8-5 lead. Burn, baby, burn. Swung on a drill deep to right field. There it goes. See ya. Into the upper deck. David Justice with a three-run home run. And the Yankees have come all the way back. They lead 6-4. Get your tokens ready. You might be boarding the subway. Oh, what a big home run for David Justice. Is a cutoff man, shot into the plate, out of the plate! Derek Jeter with one of the most unbelievable plays you will ever see by a shortstop. They're chanting Paul O'Neill's name. Still six outs to go. Sean pops it up. He ran right into the catcher. Oh, what a catch! And what a you see that? Play by Jorge Posada with his bare hands. That was unbelievable. Off the baseball. Figgins backed him off. They got tangled up. Jorge Posada dropped his glove and he made a catch barehanded. I've never seen that before. Swisher skies one into center. Back at the wall. This ball is off the wall. One run scores, it'll be Nunez, Jeter right behind him. And with that, the Yankees have taken the lead. Down 9-0. They lead it in the eighth, 10-9. Judge hits one to center field and deep. Going back, Kiermaier, turning, looking, see ya! A monster home run! Back-to-back home runs by the Baby Bombers in their first big league at-bats. Can you drive in the left center field. Sanchez is watching. This ball's flying. Three-run blast out of Fenway Park. All the way out. Rivera sets and deals. Strike three. Ball game over. Yankees win. And it's perfect because the greatest closer in history now has the most saves in history. First at bat of the game. There's a fly ball deep to left. It's on its way. There it goes. And the Yankees are going to the World Series. Aaron Boone has hit a home run. The Yankees go to the World Series for the 39th time in their remarkable history. Aaron Boone down the left field line. They are waiting for him at home plate. And now he dives into the stone. The Yankees win it 6-5. Ball game over. Sziasztok, ez itt a New York Yankees Hungry és a Yankee Háza podcastjének a legújabb adása, méghozzá a 93. Ezúttal ketten, egy hosszabb kihagyás után, de újra itt vagyunk. Tartottunk egy kis pihenőt, még hogyha nem is szánt szándékkal, de a mikrofonok mögött ezúttal... B? Vártam, hogy kapcsolat. Azt hittem előre mondod magad. Igen, gondoltam előzékeny leszek, és Mike szól felétek most. DS szabadságom van még, héten ő nem lesz, reméljük, hogy a következő adásra már ő is itt lesz. De hát a 93. adásra folytatjuk, és hát jó szokásunkhoz hívem, kezdjük az ajánlásokkal, és kezdte B, most átadom a stafétát. Igen, meglepően nehéz helyzetben voltunk a 93-as számmal, én nem is találtam se nagyon ide vonatkozót, meg ilyen készhez vonatkozó, hát nagyon megcsűrni, csavarni nem akartam, úgyhogy inkább egy friss hírrel kapcsolatban lesz az ajánlásom. Darko Rajakovicsnak ajánlom, akit a Toronto Raptors vezetőedzőjének neveztek ki tegnap, úgyhogy remélem, hogy jó munkát fog végezni, aki nem tudja. Már biztos említettem, Raptorsnak szurkolok az NBA-ben, úgyhogy az új head coachnak ajánlom ezt az adást. Végén majd egyébként szerintem beszéljünk az NBA-ről és az NHL-ről is, mert ugye ott már Stanley Kupa
meg NBA Finals megy, úgyhogy azokról mindenképpen érdemes, meg itt is hosszú idő kimaradt, azért 3 hetet kiadtunk, úgyhogy történtek dolgok azon téren is. Jó, sikerült minden... a szülőnapi bulid. Igen, azóta talán volt egy adás. Nem igaz se, volt egy szerintem, és akkor utána nem. Igen. Azóta keressük önmagunkat. Ajánlások terén, és jó is, hogy említetted a szülőnapomat, mert én az után lévő adásban egy darab ajánlást kifelejtettem. Ugye én akkor a többek között a jó barátoknak ajánlottam, ami akkor éppen pont május 6-án, azt hiszem, vagy május 4-én, ezt mindig keverem, volt 19 év, vagy véget ért. És most egy hasonlót kifelejtettem, ugyanis a harmadik műszak is úgy akkoriban ért véget, méghozzá szintén 2004-ben, május 6-án, ez a 2004, ez egy bűvös évszám ilyen téren, de hogy nekem az egy nagyon nagy kedvenc sorozatom volt gyerekkoromban, mondhatni azon nőttem föl, úgyhogy még visszakanyarodva azt egy ilyen pótlólagos ajánlást csinálok, de a 93-asra kanyarodjunk most akkor végre rá. Paul O'Neill-nak fogom ajánlani, és 93-ban került a Yankees kötelékeibe, és hát egy legendává vált a csapatnál is, és a baseballban is. Úgyhogy én Paul O'Neill-nak, meg hát nekem egy személyes kedvencem, úgyhogy mindenképpen említést teszünk most erről, hogy idén 30 éve került a csapathoz Paul O'Neill. És hát természetesen ezúttal is elhoztuk nektek az elmúlt mérkőzések, szériák rövid összefoglalóit, ugye azért most ez sok lesz, azért sok kiesett. Úgyhogy kezdjük is. A legutóbbi adásban május közepén egy Tampa Bay rész ellen 4 meccses széria végén voltunk, és végül 2-2-vel végeztünk. Az azóta eltett időszakban a győzelem vereség mutató 15-9, és hát következzenek a lejátszott szériák. Ugye ezt már jóval ezelőtti adásban, 1-2-vel ezelőtti adásban említettük, hogy május az egy nagy AL East ütközet lesz, és a rész után a Torontóba utaztunk a Blue Jays-hez. Szerintem eléggé vártuk ezt a szériát, ez egy jó erőfelmérő volt, 4 meccses széria, és 3-1-re nyertünk. Igazából Aaron Judge volt az, akit mindenképp ki kell emelnünk. Szerintem, ha csak így mondom, majd ezt a szériát mindenkinek ott lesznek a képek a szemei előtt. 4 hazafutást vágott a széria 4 meccsén. Az egyikkel például betörte a Juhar Levél logót a stadionban, a Dead Centeren. Szerintem ebben a szériában elég egyértelművé tette, hogy ő a legnagyobb homerun vágó jelenleg a ligában, és volt egy kis ilyen internetes felbuzdulás is vele kapcsolatban, hogy az első meccsen volt, hogy az egyik homerun előtt odaállt ütéshez, és kitekintett az egyes coachra, vagy a kispadra, azt már kiki dönts el, hogy a judge azt mondta, hogy a kispadra tekintett, és ezután közvetlenül vágott egy óriási hazafutást, hogy az interneten, social médiában ment is egy kört ez a dolog, hogy most ő neki, megmondták, hogy mit dob majd a dobó. Hát ezen lehet veszekedni, ugye, hogyha mondjuk az egyes coach, vagy valaki a kispadról kiszúrta a relievernek valahogy a mozgásába, hogy mi jön, az benne van a baseballban, ugye az szerintem, hogy ahány idős a baseball azóta, van ez, hogy próbálják lopni a jeleket így manuálisan, nem pedig olyan segítséggel, mint ahogy az Astros csinálta. Minden esetre aztán a következő meccsen is vágott egy gigantikus hazafutást Judge, úgyhogy nem hiszem, hogy itt jellopásról volt. Szóval ugye Judge is azt mondta, hogy ment a szájálás a kispadról, és azért tekintett ki, hogy így fegyelmezze a többieket, hogy ne ugassanak a bírónak, hogy nem tud koncentrálni. Hát igazából egy Judge esetében elhiszem, mert az előző szezon szerintem rámutatott, hogy nem akárkiről beszélünk itt hazafutásokkal kapcsolatban, meg a dobó egymás után 6 vagy 5 vagy 6 ugyanolyan dobást dobott, tehát azért egy Judge kaliberű ütővel szemben az nem egy kifizetődő taktika. De te is emlékszel erre a jelenetre szerintem. Igen. Hát... én azt gondolom, hogy fölösleges ebbe belelátni bármit is. Tehát a tavalyi home run bajnokról beszélünk mégiscsak.
Nekem erről kicsit az jutott eszembe, hogy mint hogyha Babe Ruth kimutatott volna. neki ez az egyedi aláírás, úgymond. Igen, meg nem is tudom, hogy mit lehet látni. Tehát, hogy egy ilyen pillanatra kinézel, ha csak nem pont oda fókuszálsz, akkor ennyire rövid idő alatt nehéz észrevenni, hogy mondjuk mutogatnak valamit, hogy mi következik. Itt szerintem ez föl lett fújva, ez a dolog elég rendesen. Igen, meg most elgondolkozó, hogy milyen labda jöhet, mit fogsz ütni egy apró pillanatra, elbambulsz, tehát most akkor ebbe is lássunk bele valamit? Hát igen. Lehet, hogy éppen azon gondolkodott, hogy valami teherbe esett a nő az elmúlt éjszaka. Lehetséges. Na mindegy, guruljunk tovább, mert hogy amúgy nem csak Giants-ot érdemes kiemelni erről a szériáról, hanem egyébként a dobóink is kitettek magunkért. A 4 meccsen csak 12 runt adtak fel, ami azért a Blue Jays ellen szerintem átlagban 3, az teljesen jó, azért egy nagyon jó csapatról beszélünk, egy nagyon erős line-upról. Viszont Domingo Germánt kidobták az ő startjáról, tiltott anyagot találtak a nadrágján, és 10 meccses eltiltást is kapott. De mivel már rég vettünk fel adást, ugye azóta már rég visszatért, de ez is egy szép kis pillanat volt, hogy Germánot próbálta kimagyarázni magát, de látszott a nadrágján, hogy ott van valami barna folt, és a combján áll, tehát nem rossz helyen, nem egy cseppet nyomott. Dobott egy cseppet, ja. És egyébként eléggé paprikásra sikerült a széria, hogy volt egy ilyen mini playoff hangulata szerintem, vagy legalábbis ilyen szeptemberi kiélezett hangulata, de sokszor mindkét dugoutban ment a szájállás, nem voltak elégedettek a bíróval, reklamálások is többször voltak, és Aaron Boone ki is dobták az első meccsről. Úgyhogy ez egy paprikás szériára sikerült, és nyertünk 3-1-re, úgyhogy jól jöttünk ki belőle. És szerencsére a következőből is, bár ez kötelező volt, hiszen a Cincinnati Reds ellen vívtuk az ezt követő szériát, ami 3-0-ás végeredményt hozott már, mint a szériák. Egész szoros győzelmekkel söpörtük ugyanakkor a Reds-et. A siker kulcsa a bullpen volt, egy pontot sem engedtek az ellenfélnek, ütésben pedig Rizzo 2 homránt és 5 RBI-t vágott, valamint hát természetesen Judge is szóhoz jutott, ő egy homránnal és 4 RBI-jal járult hozzá a sikerekhez, valamint volt egy 4-4-es meccse is, úgyhogy ütésben tényleg ott volt a szeren ezúttal is. Szóval ők ketten vitték igazán a primet, és hát, hogy fő a változatosság, meg hogy legyen némi csavar a dologban, Bunt ebben a szériában is kidobták egy meccsről, de paprikás az öreg. Láttam is valami statisztikát, nem, csak szerintem nem mentettem el, hogy a legtöbb ilyen menedzser kitiltás, ugye kidobása meccsről, nem is tudom ki vezetett, de hogy kb. 3-szor annyi meccsen ült kispadon, mint Boone, és Boone már ilyen top 5-ben van, tehát mindenki előtt már, nem tudom, sokkal több meccsen ült amúgy kis fel, szóval elég jó így a arányaiban nézni, akkor Bunt elég sokat hajítják ki a meccsről. Én ennek ezt egy részről örülök, nyilván szar, hogyha az edződömből végig a kispadon a srácokkal, de hogy ugyanakkor, ha nem is szittuk, de emlegettük sokszor Bunt, hogy nem feltétlen áll ki a játékosaiért úgy, ahogy azt mondjuk Girardinál megszoktuk, vagy úgy, ahogy azt elvárnánk. És én azt gondolom, hogy ez bizonyítja, hogyha kivágják egy meccsre, hogy ez is bizonyítja többek között, hogy most már azért oda teszi magát, és vehemensen kiáll a srácaiért. Igen, igen. De most így emlékszem, az talán a Blue Jays ellen szériában volt, hogy nem is az első meccsen kidobták, de talán a másodikon, vagy a harmadikon, egy nagyon sokadik reklamálást csinált a bírónál, és már a Blue Jays kommentátorok voltak, akiket hallottam, hogy már teljesen ki voltak, hogy na, most már megint miért jön ki Boone, de teljesen ki voltak az emberen, de amúgy engem se zavar, ha ilyenekért kidobják, mert most ha valami olyat lát a bírónál, ami nem tetszik, akkor igenis igyezze meg. Csak a szíve bírja ennek a jó embernek. Igen, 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 igen. Igen, és aztán a Reds utáni szériát követően utaztunk haza a Bronxba, és ismét egy A-list párharc kezdődött. A Baltimore Orioles érkezett hozzánk, és ez megint, hát egy A-list párharcra megint nehéz azt mondani, hogy jelentéktelen, hogy az Orioles elég jót megy
ebben a szezonban, ugye előttünk vannak még mindig a tabellán, úgyhogy megint ez egy ilyen fontos széria volt. Igen. Úgyhogy ez egy fontos széria volt, már annyira egy májusi ilyen korai szériát fontosnak lehet nevezni. Viszont el is vitték a szériát. A Bronxból 2-1-re nyert az Orioles, és hát valószínűleg mindenki csak az első meccsre emlékszik ebből a szériából, másra nem is nagyon érdemes. Ugyanis itt is vezetett az Orioles, és előbb Judge egyenlített egy hazafutással a 9-ben, és utána a 10. inningben Anthony Volpe szállította a győzelmet. Nekem például ez a meccs azért lett emlékezetes, mert most egy hétig nyaralni voltam, és pont szerdán indultunk, tehát ugye ez a hajnali meccs volt, a szerdai hajnali meccs, és amikor felkeltem, ugye reggeli géppel mentünk, még pont a 9. inninget be tudtam kapcsolni, vezetett az Orioles, ugye a Bautista closerjük, aki szintén kiváló szezont fut, ugye Judge vágott egy gigantikus hazafutást, úgyhogy egyenlítettünk, és aztán Volpe hozta a walk-off hitet, úgyhogy jó kedvel indultam ki a repülőtérre. És hát utána a következő két meccset szerencsére már csak statisztikákban láttam, ugyanis a második meccsen mi vezettünk, viszont a 7. inningben feladtunk 8 pontot, az Orioles behúzta azt a meccset, a harmadik meccsen pedig egyetlen egy ránt hoztunk össze, ez is a 9. sikerült, úgyhogy ott se volt túl sok esélyünk nyerni, úgyhogy így az Orioles vitte a szériát. Kipukkad ez az Orioles? Vajon? Szerintem nem. Nagyon úgy néz ki, hogy nem. Nagyon úgy, én nagyon azt érzem, hogy beértek a fiatalok, tehát Rácsumam, meg a többiek, most nyilván nem tudom fejből kik, de hogy azt tudjuk, hogy az Orioles ez a fiatalokra épít, és nagyon jó volt az ő prospekt állományuk, és ez nagyon látszik, hogy ez most működik nagyon. Igen, én gondoltam, hogy így a wildcard helyekért ott lesznek a sűrűjébe, de nem úgy tűnik, mint akik ki akarnak fulladni. Lehet, hogy már lesz egy kis hullámvölgyük, de szerintem egész évben számolni kell velük, nekem nagyon úgy tűnik. Hát, hogyha azt nézed, top 3-asok abban a tekintetben, hogy ők a harmadik legkevesebbet elvert csapat. Uh-huh. Holt versenyben a, mindjárt mondom kivel, az Atlantával, mert nekik is 24 vereségük van. És akkor még a győzelmekre nem is beszéltünk, de szerintem ott is top 3. Igen, mert itt a 40-nel Atlanta, 41-jel Texas, akkor bocsánat, hát, ja, ott is volt versenyben. Szóval Atlantával. A Blue Jays-ről sem gondolom, hogy kipukkadnak, szóval ez idén ez elég durva lesz, ez az AL East még a tapainán is durva. Kíváncsi leszek nagyon, mi lesz a vége, vagy hogy a Tampa leereszte egy kicsit a végére. Mhm. Amilyen szerencsénk van, tuti, nem? Hát igen, most ugye úgy állunk, hogy Tampa vezet 47-20-as mutatóval, aztán 5,5 meccsel lemaradva 40-24-el a Baltimore, majd következik a Yankees 38-28-al, 8,5 meccsel lemaradva, majd a Toronto 36-30-al, 10,5 meccsel lemaradva, és szerencsére a Boston az utolsó 32-33-mal, 14 meccsel lemaradva. Úgyhogy ez az AL East állása, de hát még voltak mérkőzések, mint például a Padres elleni szériában, ami az Oz ellenit követte. Ezt már 2-1-re elhoztuk. Randy Vázquez bemutatkozott, de az ütősor nem segítette ki, a szerzette egy ponttal, valamint ezt követően sikerült kétszoros meccset is nyerni, az egyiket 3-2-re, a másikat 10-7-re. Igen, és hiszem volt, hogy valami Rizzo is egy kicsit megsérült, ott valami nyaka. Igen. Itt között valaki, de szerencsére az se volt nagyon vészes. Na, day to day volt, de szerintem már játszott is a következő meccsem. Így fantasyből kiindul, mert én ezeket főként ott látom. Főleg, hogyha csapatomban van ő is. Ja. De hát majd még beszélünk a sérültekről, és már nyilván azokkal sem állunk jól. A keleten a helyzet változatlan. Igen. Viszont aztán a Padres széria után utaztunk a nyugati partra, és a Marinerssel találkoztunk, sikerült behúzni ezt a szériát is 2-1-re, hát megint Aaron Judge-ot kell kiemelni, aki fantasztikus szériát hozott, 3 home run, 4 RBI, és az első két meccset meg is nyertük a Marinerss ellen. A harmadik mérkőzésen a söprés nem jött össze, viszont az egy nagyon komoly
dobópárbaj volt, ugyanis hosszabbításban kaptunk ki csak 1-0-ra, és Clark Schmidt talán idei legjobb startját rakta be a közösbe, de majd kicsit később beszélünk még Clark Schmidtről. És nekem rémlik valami tavalyról is, valami Mariners elleni széria, ahol ilyen extra inningben kaptunk ki valami 1-0-ra vagy 2-1-re. Ugye a Mariners-szel mostanában mindig összehozunk egy ilyen csörtét. Igen, ezen már ébren voltam, azt hiszem, és néztem is. Még mindig játszunk, még mindig. Már dolgoztam szerintem, nem tudom milyen napra esett, de szerintem biztos, hogy munkanapra. Igen, ez hétköznap volt. Jó kis nyugati parti meccsek, mi? Magyar idő szerint. Ja, 4-kor, még 4-5-kor kezdődnek, az pont jó. Ezt követte egy újabb nyugati parti széria, méghozzá Los Angelesben a Dodgers ellen. Ezt is sikerült behúzni 2-1-re, ezekre a 2-1-ekre ebben a három szériában nagyon ráálltunk, illetve a Szopóhágon is ráálltunk ezekre az 1-2-kre, majd erről még lesz szó. Az első meccsen visszatért pár sérült Stanton, Donaldson, Kenley, de ez sem segített Clayton Kershaw ellen. Az minden esetre pozitív, hogy három sérültünk is visszatért akkor. A második meccsen Judge átvette az irányítást home run, és egy átszakított kerítés írodott a neve mellé. Én itt valamit láttam, hogy beesett azt hiszem kerítéses túllabda elkapás közben, nem? Igen. Valahogy nem tudom, nem volt jobb bezárva a kerítés, vagy nem tudom, de igen. Ja, igen, ma bullpennél volt. Bele is sérült. Ja, igen. Csak hogy legyen egy kis megszokott dolog is benne. Aztán a szériazáron German kiváló startot hozott. Ugye beszéltünk arról, hogy volt egy eltiltás. Azt hiszem, hogy itt járt le neki. Igen, itt járt le. Itt volt az első kezdés az eltiltás után. És Wolpe is fontos hazafutást vágott, és ezek mind kellettek a sikerhez, úgyhogy így lett 2-1 a széria vége a Dodgers ellen. Én azt hiszem észre, hogy a Dodgers már nem annyira tényező talán, vagy tényező nyilván, mert nem szarok, de hogy így nincs az, hogy a nagy Dodgers, mint ami volt egy pár éve, amikor mondjuk bajnokok lettek. Igen, azt mondjuk még talán meg lehet említeni, hogy Kershaw után két fiatal dobó lépett pályára, és ahhoz képest meg azért nem nyertünk annyira simán, szóval hát ugye ott is van egy csomó sérült, meg tényleg nem nagyon igazoltak most nagy neveket, de van egy-két ígéretes fiataljuk, akik ha mondjuk beérnek, akkor lehet egy újabb jó Dodgers-t összerakni. Nem azt mondom, hogy most rosszak, mert másodikok a csoportjukban, épp lemaradva a Diamondbacks-től, de igen, pont azt néztem én is, hogy ha most megnézted ezt a három dobót, akkor nem kaptál olyan hidegrázást, mint mondjuk egy-két évvel ezelőtt, de ennek ellenére azért elég kompetitív meccsek voltak. Igen. Kicsit úgy megváltozott ez a csapat is. Hát igen, hát így is bejutnak a playoffba. És akkor utána ráfordultunk már erre a hétre, most vasárnap van, akkor felveszik az epizódot, és a Chicago White Sox érkezett a Bronxba, valamint a kanadai erdőtüzek miatt ugye a füstös levegő is, viszont New Yorkba, de az első meccset még időben le tudták játszani a csapatok kedden, és ott az ütősorunk mondott csődöt, három base hitet hoztunk össze, úgyhogy nem volt esélyünk Lucas Giolito el. Aztán a második meccs már halasztásra került, mert tényleg ilyen borzasztó, ilyen apokaliptikus körülmények voltak New Yorkban, képeket, ha valaki látott, akkor tudja, hogy miről beszélek, hogy annyira ellepte a füst New Yorkot, hogy ott nem lehetett meccseket rendezni. Úgyhogy csütörtökön dupla fejűt játszottak a csapatok, és a széria második meccse, az ugye a dupla fejű első meccsén a ladobol szekciónk mondott csődöt. Severino adott föl három homránt, és Michael King pedig egy negyediket. Úgyhogy azt megnyerte a White Sox. Ott, amit műveltünk a 9-ben, én azt a mai napig nem értem, hogy az első két ütőjátékosunk bázisra került, nulla outtal, és nem bántoltuk át őket pontszerző pozícióba, hanem helyette hagytuk Torrest, hogy viszont egy pop-upot, aztán Rizzo dupla játékot. A mai napig nem értem, de hát mindegy, nem én ülök ott, hanem Boone. Viszont a széria zárón aztán jött Randy Vasquez, és egy igazán remek startot produkált,
mindössze 2 base hitet engedett, és utána pedig Ron Marinacci jó is lehozott 2 inninget, meg még egy kiejtést pont nélkül, úgyhogy ott a két fiatalunk nagyon szépen összedolgozott, és hozták a győzelmet, elkerültük ezzel a söprést. Ez a kanadai erdőtüzek, ezek sok dupla fejűt okoznak majd nekünk. Igen, igen, mert azt mondom, Filiznek is maradt el meccse, meg Washingtonban is biztos, Filizben is, vagy Filiben is, New Yorkban, így nagyjából az a körzet, igen, nem tudom még milyen csapat van, aki ott van, de meg szerintem talán, Toronto, nem tudom, ott belők náluk nem tényező, mert zárt. Akkor, igen. Akkor nem. Úgyhogy itt ezek majd okoznak némi fejfájást később, amikor majd dupla fejűkért kell játszani. De hát sajnos ez most így halasztásra kényszerítette a csapatokat. Folytatódott a május, illetve a június eleje Red Sox elleni szériával, ami egy-egyre végződött, vagy még fut? Most itt egy kicsit el vagyok persze. Még fut, ugye ma hajnal. Ja, igen, ma hajnal folytatódott. Egykor lesz a széria záró. Igen, jelenleg egy-egy a széria állása. Az első összecsapáson Whitlock és Cole párharcából előbb jött ki jobban. A Boszox egyel több hazafutást ütött, a 3-2-es Yankees vereséggel végződött aztán a mérkőzés. Gyakorlatilag akkor a homránok meccse volt. Második meccsen aztán fordult a kocka, German újabb kiváló startjának, valamint Torres és Calhoun homerjainak köszönhetően nyertünk, úgyhogy így lett egy-egy a széria, meglátjuk, hogy most hajnalban a széria záró, mire képesek a csapatok egymással szemben, és akkor így lezárult ez a nagy ilyen, ezzel tulajdonképpen lezárult az ilyen nagy májusi éjjelisztes történet, nem? Most már inkább egyebek jönnek, vagy még... Nincs előttem most a schedule, de mindjárt is nézem, de azt hiszem, igen, most lesz, szerintem lesz megint egy nyugati parti túra, talán. De meg kell néznem. Most a Boszokszig bezárólag tudtam, hogy jön. Aztán most hirtelen nincs előttem, de ha válsz egy pillanatot, már nem is nyitom. Közben én is keresgélem már. Igen, de amúgy egész jól jöttünk ki ebből az egészből. Ugye, ahhoz képest, hogy mennyi sérültünk volt, meg halasztás, meg egyéb szarakodás, bunkivágás, meg Germánnak a tiltása, meg mit tudom én, ahhoz igen. képest, én azt gondolom, hogy a 16-9, vagy mennyit mondtunk az elején, az szerintem abszolút nyilván pozitív, mert pozitív a szószoros értelmi, de hogy ez tényleg úgy szerintem jól jöttünk ki ebből a történetből, 15-9 egyébként. Hát még ez a hét, ez kemény lesz, ez két meccs elleni, aztán a hétvégén megint Red Sox, csak Bostonban. Aha. Aztán jön a Mariners Rangers, és aztán meg megyünk Oaklandbe. Úgyhogy jó lesz. Már a Marinersen be kell nyomni egy power slipet, és föl kell egy picit előbb. Ja, de ha valaki esetleg június 20-án kimegy, akkor Yankees, mi ez? Hogy hívják ezt? Beach Towel, nem jut eszembe magyarul. Strandtörölköző este lesz, úgyhogy... Ja, jön a Mariners, igen, hazai. Úgyhogy az első, nem tudom hány kilátogató, ilyen kézes strandtörölközőt fog kapni. Hozzatok nekünk is, köszi! Ó, 23-án meg Derek Jeter-es Captain America Bubblehead. Ah, nice! 25-én meg Gleyber Torres Collectible Cup Day. Ja. Meg lesz egy ilyen Graduation Games, ez nem teljesen tiszta, hogy mi. Azt nincs előttem, hogy ez mit jelent. Na, itt az egy jó kérdés. Biztos akkor ballag valaki. Igen. Ilyen speckó sapka van, aminek az a Ez a bojt lóg lefele, ami a Amerikában a középiskolai ballagásoknál, meg az egyetemi ballagásoknál van a sipkán. És ha megveszed ezt a speckó jegyet, akkor jár hozzá egy ilyen kis sapka, egy ilyen full cap, vagy snapback. Na ez az, valószínűleg az egyetemek itt végeznek most, és akkor azért... Bírom ezeket a hagyományokat egyébként, ezeket az amerikai nagyon jól meglovagolják, nyilván kurva nagy biznisz van benne, de akkor is, ezt én annyira csípem. Igen, emlékszem, nem tudom ki ellen, az most volt májusban, amikor Rizzo vágott 2 hazafutást, a másodikkal nyertünk, akkor pont Rizzo-s Mandalorian
a tematikájú Bubblehead volt, ezek jó cuccok. Ja, ezt így elrakad emlékbe, aztán így nem meggondolsz hiszerel. No, ezek voltak az eddigi szériák, és én itt javaslom, hogy bökjünk be egy jelenlegi állást itt liga szerte, mit szólsz hozzá, mert azért most már több mint a 40%-a lement ennek a szezonnak. Nyilván fél távnál érdekes ez, de egy aktuális helyzetjelentés az mindig jó, hogy éppen mi zajlik liga szerte. De még előttem volt, de most gyorsan rákeresek a standingsre, és már itt is van. Az AL East-tel kezdjünk, tehát akkor ezt ugye el is mondtam, hogy Tampa, Baltimore, Yankees, Toronto és Boston. Korábban elmondtam a győzelem-vereség mutatókat, úgyhogy ezt most ezúttal itt kihagyom. De jelenleg ez az East állása. Aztán a Centralban, amit Minnesota Twins vezet 33-32-vel, majd két és fél meccsen lemaradva követi őt a Cleveland 30-34-jel, majd harmadik a White Sox 29-37-tel, már négy és fél meccsen lemaradva, majd a Detroit 26-36-tal, öt és fél meccsen lemaradva, és a Short a Centralban a Kansas City Royals zárja, a második legrosszabb csapat egyébként a ligában, 18-46-tal és 14,5 meccsel lemaradva a Minnesotához képest. Aztán lássuk az utolsó éjjel csoportot, a Westet, Texas vezet 5 meccsel, én azt gondolom, hogy magasan, idén nagy más ligába játszanak, szerencsére Houston megelőzve, 41-22-es mérleggel, utána tehát jön az Astros, 37-28-al, 5 meccsel lemaradva, majd a harmadik az Angels, nem tudom, itt Pekotán, mint ha mondtam volna, hogy az Angels-t várom, 35-31-el a harmadik, 7,5 meccsen lemaradva, majd a Seattle Mariners a csoport harmadik, 31-32-vel már 10 meccsen lemaradva, és az emlegetett leggyengébb csapat idén az Oakland Athletics zárja a sort 16-50-nel, 26,5 meccsen lemaradva. Ez volt tehát az AL East, és én két statisztikát emelnék ki, és nem a legjobb és a legrosszabb csapat, de az egyik a legrosszabb csapat kapcsán lesz. Tehát itt amit én kiemelnék, az a run differential, tehát ugye a plusz-minusz mutató. A Texas plusz 153-mal áll, ez jelenleg az AL-ben a legjobb, miközben a legrosszabb csapat mínusz 196-tal, hogy érezzük a különbségeket, ez az Oakland Athletics. Úgyhogy van baj Oaklandben, na, igen. De négyes winstreakjük, amit megindultak fölfelé. Ja, kivel játszottak Kansas-e? Milwaukee, meg nem is tudom, ki volt előtte. Az mondjuk értékes húzás, mert hogy következik az NL, az East ott úgy áll, hogy az Atlanta Braves vezet 40-24-jel, őt követi a Miami Marlins 36-29-el, 4,5 meccsen lemaradva, majd követi őket a Philadelphia Phillies 31-3-mal, 9 meccses különbséggel az elsőhöz képest, majd a negyedik, és erre nem számítottunk, hogy így a közeledve fél távhoz a Mets, a negyedik a csoportjában 31-34-jel, tehát még csak nem is nullás mutatóval. Ők 9,5 meccsel vannak lemaradva a Braveshez képest, majd a Washington zárja a sort 25-38-al, 14,5 meccsel lemaradva. Az NL Central ezen nagyon izgi, a Pittsburgh nagyon jó bekezdett, de vagy a Milwaukee jött fel, vagy a Pittsburgh romlott le, ezt mindenki döntse el maga, saját belátásatokra bízom. 33-30-al vezet még a Pittsburgh Pirates, de hogyha a mutatókat nézzük, akkor a 34-31-el álló Milwaukee Brewers gyakorlatilag ugyanúgy áll, mint a Pittsburgh. Itt a percentage az 5-24 és 5-23, tehát ez mégiscsak olyan kis különbség. Több meccset játszott a Milwaukee, igazából ez a fő különbség. Cincinnati a harmadik, 30-35-tel, 4 meccsen lemaradva az első kettőhöz képest, aztán követi őket a Cubs 28-36-tal, és 5,5 mérkőzéssel lemaradva, majd a St. Louis Cardinals zárja az NL Centralt 27-38-al, 7 mérkőzéses lemaradásban.
Következik az NL utolsó csoportja, a West. Itt az Arizona Diamondbacks vezet az LA Dodgers előtt, 39-25-ös mutatóval. A Dodgers őket 37-28-al követi, 2,5 meccsen lemaradott, tehát ez még bőven izgi lesz. Majd a San Francisco Giants a harmadik pont 500-as mérleggel, 32-32 győzelem vereség mutató, és 7 mérkőzés van köztük és a D-backs között. A negyedik a csoportban a San Diego Padres, ők 31-33-mal állnak, 8 mérkőzéssel lemaradva, míg a sort nem túl meglepő módon a Colorado Rockies zárja 26-40-nel, 14 mérkőzéses hátrány van az elsőhöz képest. Úgyhogy így áll jelenleg a liga. És a mérkőzések után, meg ezek után jöjjenek a statisztikák, mert azzal is készültünk természetesen. Így van, május hónapról hoztunk Yankees-zel kapcsolatos statisztikákat. Kik voltak a húzó emberek az elmúlt hónapban? Nyilván Judge még nem lesz meglepetés, de próbáltunk olyanokra koncentrálni, akik szerintem, hogyha meghalljátok a neveket, akkor kicsit felhúzza mindenki a szemöldökét. Dobó oldalon például a két leginkább jó, megfelelő számokat hozó dobó, az Domingo German és Clark Schmidt volt. Wow. Germánnak 5 startja volt májusban, 28,1 inninget dobott le, és ezen kiosztott 20 strikeoutot, és csak 2,54-es erája volt, tehát átlagban 2,5 pontot engedett, és a séta meg a hiteknek az inningenkénti száma az pedig 0,88, tehát nem volt 1 egész a VIP, úgy nevezik, a séták, hitek inningenként, úgyhogy German volt a húzó ember a rotációban, de szerintem ez így a szemre is úgy tűnt, gyakorlatilag minden startján hoz legalább 6-7 inninget, egy runnál többet nem engedett, így ha visszaemlékszünk, úgyhogy remélem, hogy ez így egész évre kitart, mert volt már egy év, amikor szerintem 18 győzelmet szállított a csapatnak Germán, tehát ő már megmutatta, hogy ő egy nagyon jó kis dobó tud lenni, csak aztán hogy sose rakta össze igazán. Én remélem, hogy ez az év ez így folytatódik neki. És a katasztrofális április után Clark Schmidt is nagyon szépen összekapta magát. Ő 6 startot dobott le, 30,2 inning alatt, pedig 3 is feles earned run average-t hozott össze, és 33 K-t. Úgyhogy a Clark Schmidt gyakorlatilag az ötödik számú dobónk a rotációban, negyedik, ötödik, a sérülések miatt ezt így nehéz megmondani, de hogyha a rotáció végén ezt a 3 és feles erát tudja hozni, akkor az fantasztikus. És szerintem itt egésztük Schmidtet elég sok adásban, hogy a fenét keres még a csapatba, de nagyon szépen összekapta magát, és gyakorlatilag májusban szintén nagyon-nagyon előrelépett. Schmidt papa is hallgat minket. Igen. Ez a két srác, ez nekem mindenképpen meglepetés pozitív irányban természetesen. Germán valamire kicsit nagyobb, de csak azért, mert vele kapcsolatban bennem van egy ilyen tüske. Főleg, hogy volt egy nagyon jó szezonja, és utána csak azt láttuk, hogy szenved sokszor. Meg voltak ilyen-olyan eltiltások, meg ilyen-olyan bajok vele. Úgyhogy ja, jó, abszolút, főleg, hogy így kidőlnek az emberek, és akkor azért mégis van egy-két stabil pont a csapatban, az mindig jó. És hát ilyen Judge is, meg Bader is. Igen, Bader is. Judge 12 home run-t, 25 RBI-t, és az OPS, amit majd mindjárt mondasz, hogy micsoda, tudom, csak mindig elfelejtem, az 1.356 neki májusban, tehát ezek a májusi számok. Igen, ugye ez a bázisra kerülési átlag, plusz a súlyozott ütő átlag. Hát ha elosztjuk, félbevágjuk, akkor is azt mondom, 700-700, de nyilván az OBP az kicsit alacsonyabb, az nem szokott 700 lenni, tehát ez azt jelenti, hogy Judge egyrészt, hogy óriási ütéseket hozott, illetve rengeteget volt bázison. És pont az volt, hogy összehasonlították a tavalyi szezonjával, hogy valami egy home run-nal volt elmaradva tavalyi tempójától, de hogy ugye ő volt már azóta sérült listán, tehát hogy gyakorlatilag home run-ok számában még jobban is állt egy időben, mint tavaly. Kíváncsi leszek, mi lesz ennek a vége. Tehát nyilván senki nem várja előtt tőle, hogy 61 vagy mennyit várt tavaly.
annyit vágjon. De egy 50 szerintem benne van. Hát, az nagyon úgy néz ki, igen. Aztán a másik ilyen húzó arcunk ütésben Harrison Bader, aki hosszú sérült időszakot követően tért vissza a csapathoz, hogy aztán megint oda visszatérjen, erről majd később beszélünk. Szóval 6 homránnal zárta a májust, 19 RBI-jal és 6 lopott bázissal, úgyhogy Bader egész jól jött vissza és robbant be a csapat életébe azzal, hogy kikerült a sérült listáról akkor, úgyhogy ő is egy húzó arcnak számított. Igen, Anthony Rizzo neve szerintem nem fog meglepetést okozni. Ő már gyakorlatilag szerintem az első meccs óta konzisztensen kiváló teljesítményt nyújt. Nem emlékszem, hogy idén lett volna neki hullámvölgye. Májusban 3-27-tel ütött, vágott 6 homránt, meg behozott 19 pontot csapatnak, úgyhogy Rizzo, ráadásul Rizzo mindig rendelkezésre áll, mert Judge is volt sérült, Stanton is volt sérült, Bader sérült, Rizzo viszont ott van és szállítja a pontokat. És akit én még kiemeltem, a Skyner Falefa, ugyanis szintén szerintem igen gyenge áprilisa volt. Őt se nagyon értettük, hogy miért van még a csapatban, ugye a sérülések miatt kellett pályára lépnie most már outfielden, de májusban, ha nem is ilyen számokat, mint mondjuk Rizzo vagy Bader hozott, de egy nagyon fontos emberi lépett elő az ütősor végén. 2.62-vel ütött, vágott 3 homerunt, ami tőle azért elég szokatlan, nem egy nagy homerunvágó. 12 RBI-t szerzett, meg 10 runt. Ugye ezek nem kiugróak, ha itt összehasonlítjuk a többiekkel, de az, hogy a line-up alján ő így össze tudta kapni magát, az nagyon fontos volt szerintem ebben a sikeres májusban. Igen, neki ez mindenképpen előrelépés, és hát tartsa ezt a formát. Igen, meg ha most már látod, hogy IKF ott van az ütősorban, akkor nem fogod a fejet, hogy hát ez egy automatikus out, mert szépen összekapta magát. Igen, igen. És még egy nevünk van, akit így kiemelnénk májusból, ő pedig nem más, mint Gleyber Torres. 2.86-os ütőátlagot produkált 5 homránnal, 15 RBI-jal és 22 ránnal. Úgyhogy ő is masszívan teljesít, és ő is azt hiszem az, hogy konzisztensen ott van, és nem sérült, és lehet rá számítani. Igen, igen. Úgy is, hogy a Yankeesben idén az lesz a legnagyobb pozitívum, hogyha ott vagy. Igen. Hát amennyi igen, sérültünk. Egy ideje lead-off-ként nyomja a Gleyber, de egy jó szezonja van neki is eddig. Jó, azért mondjuk a Judge sérült, meg jó, mondjuk nyilván nem csak azért lead-off, de akkor nyilván őt választjuk. Hát mondjuk a Rizzo is lehetne lead-off egyébként. Hát igen, ugye reményült is próbálták egy ideig, de DJ-nek nagyon szar szezonja van. Volpénak még szarabb, úgyhogy egyelőre Torres a megoldás. Sokat emlegettük, de akkor térjünk rá a sérültekre, és ezzel együtt a Yankees hírekre is, mert a kettő most már valahogy együtt jár kéz a kézben. Emlegettem Bédelnél, de újra sérült listára tettük Harrisont, mivel meghúzódott a combhajlító izma, a mai napig még ott van, elvileg 10 naposan, most már lassan lekerülhet róla, én azt gondolom, hogy jövő héten már talán, ha minden igaz, játszani is fog. Bédelre kapcsolatban nehéz. Igen. Volt egy komment, amikor leigazoltuk és régyeltem egyébként Monty miatt, YouTube-on kaptunk egy kommentet, hogy elégedettek leszünk vele, ha nem lesz sérült. Hát, de fején találták a szöget, semmi probléma nincs vele, sőt, az egyik legjobb játékosunk mióta ide került, csak kicsit keveset van pályán. Egy kardinál szurkolós látsz, valami ilyesmiért. És van még sérültünk természetesen, például ilyen Hamilton, neki az ágyéka húzódott meg, és ő ezért került sérült listára. De hát itt még nincs vége ennek a listának, a kedvenc szegmensünk idézőjelben ez a sérült jelentés, mert itt még folytatódott a sor. Bizony, és Nestor Cortez, valamint Aaron Judge sem úszta meg, de előbbi váll problémák, utóbbi pedig lábúj sérülés miatt került sérült listára, a Judge ott a Dodgers elleni
akciója akkor sérült meg, amikor átesett a kerítésen. Amit ezt beszéltük a Yankee Sangre-s csetben, hogy valahol megértem, mert tényleg ott beütötte a lábát, meg kerítésen átesett, de hogy az összes többi csapatban bárki csinál ilyet, az nem kerül sérült listára, nem megúszott. Ez csak nálunk van szerintem. Az röhögbe föl kell. Nevet egy ott, leporolja magát, azt megy vissza külsőnek. Hát igen. Szóval bármi, de már nagyon úgy néz ki, hogy bármi, ami nem rutin védekezés, és valaki megcsinálja, abba belesérül, de képesek egy rutin ground outba is belesérülni, szóval nem tudom ennek, hogy lehetne gátat szabni. A Yankees és annak a pályája, meg annak a közege, értve ide az idegenbeli meccseket, az a hely, hogy ahol, ha valami megtörténhet, az kurva élet, hogy meg is fog történni. Jó, persze máshol is vannak sérültek, tehát egy kicsit túlzásba esünk, de hogy amikor láttam Judge-nek az elkapását, az volt az első gondolatom, hogy kész, ez sérült lista. Még pár napig itt ment megint a matek, hogy na, most lehet, hogy nem kell, meg megnézzük, hogy mi lesz, de hát annyira biztos volt, hogy egyből sérült lista lesz. Na mindegy. Hát igen. Egyéb hírünk is van, de majd még visszatérünk a sérültekre, természetesen, de volt egy csere a Red Sox és a Yankees között, még májusban, ugyanis megszereztük az outfielder Greg Allent egy kisligás dobója, Diego Hernandezért cserébe. Ugye Hernandez egy 18 éves mexikói dobó, a dominikai nyári ligában játszott tavaly. Nem igazán tudunk róla túl sok mindent, nagyon-nagyon messze áll még az MLB-től, nagyon fiatal. Greg Allent neve viszont ismerős lehet, hogy már korábban is játszott a Yankeesben, úgyhogy most visszatért a csapathoz. Meg azt hiszem az Guardiansben is, nem? Igen. Onnan ismerős nekem még a neve. Akkor még Indians. És hogyha ha már leigazoltuk Allent, akkor egyből fel is került a csapathoz. Ugyanis hosszú évek után megtörtént az, nem is azt mondom, hogy amire minden ilyen kis szurkoló várt vagy vágyott, de amit már korábban meg kellett volna húzni, és ez nem más, mint hogy Aaron Hicks-et lapátra tettük, és kiraktuk a keretből. Úgyhogy ennek a napja is elérkezett, én ezt azt gondolom, hogy ez most egy ilyen, minek mondják, milestone, mérföldkő a csapat életében, mert azért Hicks-el küzdöttünk éveket, és most végre a vezetőség is azt mondta, hogy vége. Én abszolút nem kívánok, meg nem mondok semmi rosszat Hicks-ről, mert nem, emberileg sem, de azt gondolom, hogy ennek most már bőven itt volt az ideje, sőt már túl voltunk azon a ponton, amikor az ideje lett volna. Egyébként Hicks azóta szerződést is kötött az Orioles-szal, ahol már be is mutatkozott. Nem tudom, ott nem jut annyira rossz. Igen, amúgy nem jut annyira rosszul. Meg pont az volt a vicces, hogy mielőtt kivágtuk ott pár meccsen, nekünk is hozott egész jó statisztikát, mint hogy egész jó hete volt. De hát amúgy már érett nagyon. Még azóta meg Billy McKinney-t, meg egyéb Greg Allent, meg ilyeneket raktunk ki a pályára, szóval akár még végig szenvedhettük volna Hicks-et ebben az évben. De ez kicsit úgy érzem, hogy ez olyan, hogy amíg itt volt, addig azt kértük, hogy dobják ki, és hogy kidobták, most meg vagyunk háborúzni, hogy miért dobták ki egy kicsit. De valószínűleg nem fog hiányozni. Hát figyelj, most egy gyorsan kikerestem egy baseballreferency.com statisztikát. 9 meccsen 31-szer állt a platehez, 25 at-bat. Fűződik a nevéhez, bár ez érdekes, na mindegy. 6 run a statisztikája, 8 hit, 1 home run, 1 3 bázisos ütés, 3 RBI, 1 stolen base, tehát egyet már ugrált is, meg 6 séta, illetve 5-ször került kára, és ez 0-3-20-as BA-t generál, amit ugye BA-nek írják. Hát ez elég jó. Igen, tehát volt is egy mém, azt hiszem Instán láttam, hogy szakában az erő. Igen, ahogy kikerült, rögtön növesztett szakát, természetesen, mint minden ex-ilyen kizjátékos. Hát, minden jót kívánunk Aaron Hicks-nek, ettől függetlenül, és köszönjük a szolgálatot, de tényleg most már tényleg itt volt az ideje, én azt gondolom.
És ahogy lenni szokott, csak hogy visszakanyarodjunk a szopóvonatra, és fölüljünk rá újra. Greg Lemmart meg is sérült, a csipőjével akadtak problémák, és előre láthatólag 8 hét kiagyásra kényszerül majd, úgyhogy kiváló idekót. Igen. Ez megint a melyik szezon volt? 19-es, vagy a 21-es, amikor a cserecseréjének a cseréje is már sérült volt, és 40-es keretnek az egészét elhasználtuk. És pont volt még, jó pár héttel ezelőtt Kleiber volt CC-eknek a vendége az Artusituban, és most valamelyik nap hallgattam meg, és ott viccelődik Kleiber, hogy ő volt, meg még egy ember a 40-es keretből, aki nem sérült meg abban az évben. 40 emberből ketten voltak, akik nem sérültek meg. És ez csak a 40-es keret, tehát ugye ott van mozgás, még plusz emberek még felkerülnek, tehát hogy ez nem 38 ember jelent, hanem több. Figyelj, szoktak csinálni ilyen tryoutokat, amikor random emberek a kis csapatokhoz elmehetnek, a parancsapatokhoz. Menjünk el, próbáljuk ki magunkat. Ja. Lehet, hogy mi lennénk a megmentők ezek után. Biztosan. Ugye, én belállok az ütésbe, már az is elég. Mondjuk hajtanék ez még a biztos tuti autót is úgy sprintelném végig egyesik, hogy haszonra nem lenne panasz, az biztos. Én belállnék a labdába, már az is bázistér. Ja, simán. És van még egy hírünk, amit hát nem biztos, hogy megemlítenénk, de érdekes sztori fűződik a játékoshoz, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy elhozzuk ezt a hírt. Én is kisligás szerződést kötöttünk egy cseredobóval, Michael Phillips-zel, akit a mexikai ligában játszó Leones de Yucatánból hoztunk el. Ami az érdekes vele kapcsolatban, 29 éves, és bőven van már MLB tapasztalata. Játszott például az Astrosban, a Pirates-ben, a Reds-ben, az Athleticsben és a Red Sox-ban is, és ő volt az egyik ellenérték, amit a Pirates kapott, amikor a Houstonba cserélte Gerrit Cole-t. Összeérnek a szálak. Igen. Nem tudom, mennyi esély van, hogy majd felkerül a bullpenbe, hát a sérüléseinket látva még akár előfordulhat. Ő nekem a Pirates-ből, meg az Athletics-ből volt meg. Ő az az afrohajú gyerek, nem? Akinek a sapkája alól kilógott mindig az afrohaja. Lehetséges. Kicsit ilyen bártólok kolonyosan, csak nem kopaszhatóan, meg nem csak oldalt, hanem körbe, hátul. Igen, lehetséges. Na, ez itt szerintem nem lesz nekem kézdé. Hát azt tudni. És hát akkor kanyarodjunk rá a farmra, mert természetesen a farm csapatoknál is történtek dolgok. Ez alatt az elmúlt 3-4 hét alatt még nem voltunk. Triple A Scranton jelenleg 28-33-mal áll a hatodik helyen a csoportban. 15 meccses hátránnyal. Oswald Perez eléggé megkuszta májust, miután 0 hazafutásra zárta az áprilist. Májusban 2 héten belül vágott 9 homránt, ami az júniusban hozzátett még egyet eddig. Az ütő statisztikája is kiváló, 3-11/383/5.97, ami még figyelemre méltóbb, hogy mindezt 28 mérkőzésen hozta össze. Úgyhogy zseni a gyerek. Szerencsére fölé lett. Esteban Florial is remek idényt fut, ő 304-406-603-ban áll, és 13 homránja van, valamint 32 RBI-ja, és vezeti egyébként a hazai, vagy hát a házi hazafutás listát is. Igen, és olvasgattam ilyen dolgokat az interneten, hogy a Volpinak borzasztóan megy a játék, hogy így lehet, hogy le kéne küldeni, és Perázát meg fölhozni. Nagyon durva, 2 héten van túl. De te nem értem, hogy Florial még mit keres Scrantonban. Oké, hogy eddig az MLB-ben semmit nem mutatott, de túl sok esélyt nem is kapott meg mindig, csak így. Vagy futni küldték be, vagy egy-egy meccsre. De... A külső, jól emlékszem? Igen, ő centerfieldet is tud játszani. Most oké, Billy McKinney vágott egy home run valamelyik meccsen, de hogy így Florialt igazából sosem próbáltuk meg. Pont ezt akartam kikanyarítani. Az öreg. Pont erre akartam kiukadni a végén, hogy ha valamikor, akkor most a sok sérültek között igazán meg lehetne próbálni. Igen, és oké, nem várok tőle, valószínűleg tényleg nem tudna MLB szinten olyan teljesítmény nyújtani, de hogy ez, amit most AAA-be produkál, ez fantasztikus. Úgyhogy
szerintem lassan ő is megkapja újra az esélyt, mert ezt, ezeket a számokat, ezeket nem lehet figyelmen kívül hagyni. Hát igen. És már idén reméljük kap egy kis esélyt. Habár nem tudom, hogyha élesedik a küzdelem, meg tényleg ilyen szoros az éjjel észt, lehet, hogy Bugun inkább a biztosra megy, de hát, lehet, hogy egy váratlan lenne azért, és ez lehet, hogy ez a váratlan jósuljon el. Amikor Bader meg Judge visszatérnek, az biztos, meg most például jó, Jake Bauer ezt nem emeltük ki, de azért ő is vannak nagyon jó meccsei, de szerintem most például biztosan lenne lehetőség Floriát kipróbálni. Hát az az outfieldünk, hogy Bowers, McKinney, Billy Calhoun kávé, tehát hogy ide azért befér Florian. Egy kis Calhoun helyett mondjuk. Igen, és Billy Calhounnak is vannak fontos ütései, tehát nem azt mondom, hogy nem, de hogy ha most, ha valamikor, akkor most nem be lehet nevetni Floriát, de nem én vagyok az edző. Meglátjuk, Boom Papa mit hoz ki ebből majd. És akkor csúszunk egyen lejjebb AA-be. A Somersetet szerintem már, aki hallgat minket, tudja, hogy rájuk lehet számítani. 33-22-vel állnak a második helyen a csoportban, és csak fél meccs a hátránya. A Red Sox farmcsapata vezet egyébként a Somerset előtt. Ez egy jó kis mini Yankees Red Sox versenyfutás van AA-ben. Talán a legnagyobb név prospectünk Jason Dominguez, akinek továbbra sem nagyon akarnak jönni az ütések, viszont 51 meccsen már 46-szor sétált, és 3.64-es OBP-je van, és ütött 9 hazafutást, valamint, ha jól emlékszem, 14 lopott bázisa is van, tehát amikor ő bázison van, akkor azért történnek a dolgok, de az ütő átlaga az még mindig igen alacsony. De hát, ha az év második felében feltámad majd. Tehát Austin Wells-t is mindenféleképpen megemlíteném. Ja, őról beszéltünk, hogy a borda sérülése volt még spring tréningen, és mikor visszatért, akkor 4 meccs alatt vágott 5 home run. De azt az iramot azt nem is lehetett tartani, de nagyon jó számokat hoz. 2.59-el üt, 3.58-as OBP, 5.26-os slugging, 8 home run és 28 RBI. Ami az egy catcher pozícióból elég jó. Illetve csak ütő statisztikákat hoztunk most, majd legközelebb megnézzük a dobókat is. És még egy ütőt emelnék ki, az én személyes kedvencem Brandon Lockridge. Ő 300 fölött ütött eddig AA-ben, 313-mal, 395-ös OBP-je van. Amikor bázisra került, akkor meg aztán tényleg jött a vihar, 17 stolen base-zel vezette is a csapatot. Ez a remek teljesítmény pedig azt jelentett, hogy tegnapi napon felhívták AAA-be, úgyhogy Lockridge nice. Egyel közelebb a Yankeeshez. Hát, neki azt mondja, csak 2 home run-ja van, szerintem megint egy olyan prospekt lesz, aki majd egyszer talán bemutatkozik a Yankeesbe, aztán nem fogja semmire vinni, ne így legyen. De eddig, amit mutat, az nagyon szép volt, úgyhogy megérdemelten van már AAA-ben. Fényes a jövőnk. Hát reméljük, bár most néztem, a tavaly Elijah Dunham volt a nagy kedvencem, és ő most AAA-ben elég gyenge szezon produkál, úgyhogy... Érdekes egyébként, mert igen. Érdekes, mert mekkora ugrás lehet vajon nekik is ez, tehát hogy így a farmon belül egy-egy ligát ugrasz, azért lehet, hogy már az is óriásit számít, mert most mi innenk Magyarországról nyilván ilyen kis nézzük elsősorban, és a farmot azt valahogy egyként kezeljük, szerintem belül mindnyájan, de valójában ott is mekkora szintkülönbségek lehetnek. Ez érdekes, érdekes hát elgondolkodni, igen. Meg érdemes is. Hát igen, ezt így szokták mondogatni, hogy mondjuk egy olyan játékosnak, aki végigjárta a 4 évet egyetemen, és utána draftolják, ugye ők is ilyen single A-be szoktak kezdeni, vagy kb. Ott, hogy a single A high az nem egy nagy kihívás nekik, mert ugye ott még azért ilyen nagyon fiatal srácok játszanak, most egy nem tudom, 20 éves latin-amerikaiak, de 4 évet végigjársz az egyetemen, akkor azért már 22-23 évesen már elég sok baseball van mögötted. Állítólag, vagy tervileg a AA a vízválasztó, hogyha ott jól megy, akkor az már onnan a AAA már nem akkora kihívás, de hát láttuk, hogy valakinek jól megy AA-be, aztán AAA-be meg semmi, úgyhogy, de hogy valahogy így lövik be, hát
én csak olvastam, de hogy a AA-ben, ha jól megy, akkor még akár megy belőle, de... És akikre még büszkék lehetünk, az a HE Hudson Valley, ugyanis ők elsők a csoportjukban, egy meccses előnnyel, 32-24-es mutatóval, és akit érdemes kiemelni, az Aaron Palenski, aki kiváló számokat hozott, 3-52, 4-34, 7-44, 12 homerun, ugye ezek a, hogy is van, average, súlyozott átlag, az az utolsó, súlyozott kitövet, és az OBP, igen. 12 homránja van, 34 RBI-ja, és emellett még van 10 lopott bázisa is, és ennek köszönhetően egyébként június elején fel is küldtük AA-ben, tehát a következő hetekben már a Somersetnél fogjuk őt emlegetni. Rákerestem gyors egyébként a sávóra, kiköpött Carpenter egyébként, és, igen, nincs, igen. És nincs 25 éves a gyerek még, tehát egy klasszik bajusz. A pornóbajusz megvan, és emellett külső védő, tehát így ránézel, ezt egy egyes vagy egy hármas védőnek gondolod a gyereket, de egy right fielderről beszélünk, és 24 éves jelenleg. Igen, Palenski nagy formának tűnik. Idén ő eddig szerintem, aki a legnagyobbat robbantja így a farmban. Ugye Perázzát, meg Dominguez, meg Austin Wells neve, az már ismerjük. Valamennyire Lockridge-ot is. Akár csak azt nézzük, hogy mi beszéltünk róluk tavaly, nyilván azért, mert őket emlegetik kint is, de Palenski szerintem idén, aki legnagyobbat megy. Figyelj, 42 meccs, 150 at-bat, 38 run, 47 hit, total bases a 101, a kettesebb total, ezt most így nem tudom, mert nem szoktam, a TB az a total bases? Aha. Ez a ritkán találkozok így megnevezve, a 101 neki, 11 duplája van, 2 triplája, 13 homránja, 36 RBI-ja és 24 sétája van a akkor gyereknek. Egy homránt már vágott akkor, AA-ben is. Tényleg ránézel, és egy 40 éves muksú jut eszedbe róla, tehát én nem egy 24 éves gyerek, vagy hát fiatal srác. Ugye ő Palenski. Igen, akkor van még ugye a Single és Tampa Tarpons csapatunk, ők 26-30-an állnak a csoport 5. helyén, és 14,5 meccses hátrányban. Hát nekik ez megint nem egy nagy szezon, de ugye ezt mindig elmondjuk, hogy nem az eredmények számítanak. Tőlük most nem hoztunk kiemelendő játékost, egyrészt már még mi is ismerkedünk a nevekkel, mert azért Single-ben gyakorlatilag minden évben egy nagy rakás új latino nevet kell megtanulni. Úgyhogy most innen nem emeltünk ki senkit, de a jövőben azért figyelünk rájuk is. És elindultak az ilyen rövid szezonos ligák, ugye, amik így évközben kezdődnek el. A Florida Complex League-ben a Yankees 3-2-vel áll, csoport második helyén egy meccsel lemaradva az első helytől, de ugye még nagyon az elején vagyunk. És a dominikai nyári ligában két csapatot indítottunk, és mindkét csapat 5-0-al kezdett, így holt versenyben vezetik a csoportjukat. Ugye egy csoportban van a két csapat, úgyhogy nagy versenyfutás várható. Hát tőlük az ember legyen a talpán, aki ki tud emelni bárkit, mert itt aztán, ha a szinglére azt mondtam, hogy viszonylag ismeretlen nevek, akkor itt gyakorlatilag teljes homály, hogy kik kerültek ebbe a csapatba, de igyekszünk őket is jobban megismerni, de annyira fiatalok ezek a srácok, hogy tényleg még úgy fókuszálni talán nem kell rájuk, majd ha följebb kerül valaki. Akkor... Hát ők még tinik, nem? Tehát ők még 20 alatt. Hát gyakorlatilag, igen. Kis fiatal csikók. Meg hát kinek van ideje a Dominican Summer League Yankee-re is, az összes többi csapat mellett, szóval. Igen, tehát ha tényleg úgy masszívan akarsz érteni a baseballhoz, akkor egyrészt válasz egy csapatot, mert egy csapat is kimeríti az időt 95%-át, vagy legalábbis 90-et, és akkor még mellett állsz bele minden szintre. Azt én nem csinálnám, köszönöm szépen. Hát igen, ugye itt is minden nap játszanak, úgyhogy gyakorlatilag lehetetlen. Nézd, minden összefoglaló, minden statisztika, minden... Hát, igen,
Ez volt az Élet a Farmon rovatunk, és következik az MLB hírek, ahol kettő darab hírt emelnénk ki az elmúlt hetek történéseiből. Az egyik, hogy Jacob deGromot elvesztette legalább egy évre a Texas Rangers, mert hát Tommy John könyökműtétre kényszerül. Ugye ismeretes, mint ismeretes, holt szezonban igazolta le a Texas, és ennek ellenére jól fut a Texas, de hogy nagyon beharangozták, hogy akkor ez most egy szuper csapat, mert tényleg egyébként nagyon jó neveket igazoltak, és jól is játszanak, de az egyik ászuk az már most kidőlt. Hát és azért az valahol ez egy ilyen úgymond nem Rangers szurkolnak is szar hír, én nagyon bírom deGromot, a meccben is nagyon szerettem, azért az nagyon nagy érvágás az egész baseballnak, hogy őt most megint nem fogjuk látni. Neki nem volt még TJ-je, nem? Volt neki valami, voltak hosszú sérülései, de TJ talán még nem volt közte. Hát, most meg nem esküszöm, hogy volt-e neki, de mostanában évek óta a sérülékeny nagyon, szerintem 2019-ben volt úgy szezonja, hogy azt mondhatod, hogy végig dobta. Tehát nyilván a Covid szezon az alapból, de hogy tavaly meg tavaly előtt is már nagyon sokat volt sérült. Innen. Most gyors kikerestem. Hát a könyökével azzal már volt probléma 2021-ben. Ez nem volt egy hosszú időszakos dolog, de nem rövid a lista. Jobb könyökével volt probléma, hyper extended, ez nem tudom mit jelent. Hát ez az, amikor így túl feszül, amikor így visszahajlik kb. Ja, igen. Bármelyik végtekor. Akkor volt neki csípős sérülése, volt ilyen olyan fáradásos sérülése hátával, volt nyaksérülése, volt hamstring, ugye ez a combhajlító izom sérülése, volt probléma az oldalával, aztán a jobb oldalával, aztán a könyökével, itt nem emelik ki, hogy melyikkel, akkor a vállával, az alkarjával, megint az alkarjával, megint a vállával, a csuklójával, és most a könyökével. Úgyhogy ennek is rövid. És ez 2018 óta íródik ez a lista. Hát igen. Kicsi dolog, ez nem egy egészséges foglalkozás. Most belegondolsz, tényleg csak az NBA sérülékenyebb sport a kettő közül. Tehát így laikusként azt gondolnád, hogy az NFL, de kurvára nem. Igen, de amúgy pont írtak a ringer.com-on volt cikk deGrom kapcsán, hogy ő már mikor ilyen 17-18-ban is tök jó dobó volt, de hogy onnantól kezdve meg annyira domináns lett, és ez például annak köszönhető, hogy a fastballja egyre gyorsabb lett, hogy valami átlagban valami 97 valamennyi volt neki, ami inkább csak cseredoboknak szokott az lenni, mert ugye a cseredobok beállnak egy inningre, aztán hadd szóljon. deGrom kezdődobóként nyomott olyan fastballokat, mint a cseredobó, és lehet, hogy ez is hozzájárult ez a nagy sérülés számhoz, hogy tényleg gyakorlatilag minden fastballja, ami a csövön kifér, ahelyett, hogy még visszavett volna egy kicsit belőle, és akkor talán jobban bírta volna a teste, hát ez így kicsit túlhajtotta, igen. Igen, hogy aki írta, az ezt is látja el mögött, hogy valószínűleg nem tesz túl jót, hogyha kezdődobóként 99-es labdákat zúzol. Hát aztán meg ott van a Hunter Green a Cincinnati-ből, aki meg nem tudom, egy meccsen 40-100 pluszos labdát elhajít, úgyhogy meg még fiatal, de Grom meg már azért 30 valamennyi. 32-3-an jól emlékszem. Jó. És még egy dobóval kapcsolatban hoztunk hírt, ilyen liszt vonatkozása is van, és a Blue Jays ásza, Alek Manoa, annyira pocsék szezont fut, kíváncsi lennék, hogy mi oka van, mert annyira nagy a kontraszt az előző két évéhez képest, hogy leküldték a farmra, de nem akárhova, hanem a saját Florida Complex liges csapatukhoz, ami meg ugye az előbb vettük végig a farmot, ez az alja gyakorlatilag. Úgyhogy Manoát kb. Nulláról vissza kell építeni. Hát ott nem tudom. Tehát, itt nyilván elkezdesz kombinálni, meg elkezdesz agyani azon, hogy mi lehet. Itt szoktak lelki dolgokat emlegetni, szoktak, tehát egy ekkora kontrasztot nem tudom, mivel tudsz magyarázni, én lelki dolgokkal csak, meg ilyen depressziós jellegű dolgokkal. Hát nem tudom, mert írogatták, hogy nem, biztos sérült, de hogy
Hát valószínűleg, ha lenne valami, már rég sérült listára voltak. Igen. Tették volna, tehát hogy ezt nem szenvedtek volna. Mert szerintem fejben nincs ott. De azt tényleg, hogy a Floridába leküldik, mert alatta már tényleg csak a Dominika van, tehát hogy és most nem lealacsonyítva a Dominikát, de hogy az indeget nézzük, akkor Florida az tényleg az aljának az alja. Na hát, érdekes. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz az ő sorsa, meg hogy kiderül-e egyáltalán róla valami. Azért jellemzően ezekről a dolgokról nem sok mindent osztanak meg. Csak így tapogatózóan, meg hogy egy-egy foszlányt elejtve, hát meglátjuk. És nekünk nem akkora baj, így riválisként, mondjuk, hogy Manuel nem tudja hamar visszaépíteni magát. Hát igen, nyugodtan birkozom vele a szezonban. Igen. És hát így nagyjából így a szokásos blokkoknak majd, hogy nem a végére is értünk már, ami az MLB-t illeti. Lesz még szó fantasyről, viszont én azt gondoltam, hogy vegyük előre az NBA-t és az NHL-t, hiszen ott zajlanak a nagy döntők, és lehet, hogy mire a következő adást felveszik, addigra már legalább az egyiknek, de az is lehet, hogy mindkettőnek lesz bajnoka. Ugye 12-én folytatódik az NBA, ottani idő szerint, tehát az nálunk valószínűleg 13-a hajnal, illetve 16-án ottani idő szerint, 17-én magyar idő szerint folytatódik az NHL. A következő mérkőzéssel, hogyha jól láttam, és jelenleg úgy áll az NBA, kezdjük az NBA-vel akkor. Ugye a Heat játszik, Miami Heat játszik a Denver Nuggets-szel, és 3-1 jelenleg a Denvernek a széria. Az fenomenális, hogy a Miami be tudott jutni a 8. kiemeltként, tehát az brutális, nagyon jó szériát nyomtak le. A Nuggets meg ugye első kiemelt volt, úgyhogy ez talán akkora meglepetésnek nem mondható, de mindkét csapat megérdemeltem van. Én a hitnél ezért ezegett a léc, miatt bejutott a döntőbe. 3-0-ról állt föl ellen a Celtics, majd 4-3-ra behúzta a sorsdöntő meccset, ugye sorsdöntő meccsen behúzta a szériát. Hit azért ott izzadtam meg, már írtam nektek, hogy ezt a Celtics behúzza, akkor én egy kurva nagy rendet fogok itt csinálni a Hitnek. Szerencsére nem kellett. Mi is, mert még egy bosztoni csapat megcsinálta volna 3-0-ról, azt nem akarok abban a világban élni. Igen. Egyébként a Boston előtte is nagyon szoros meccset játszott, mert az is 4-3 volt akkor a 76ers-szel szemben, míg a Miami egyébként a döntőig, vagy hát a Conference Finals-ig nagyon simán jutott el, én azt gondolom. 4-1-re verte a Bucks-ot, igen, 4-2-re verte a Knicks-et, és így jutottunk el a Celtics meccsig. És hát a Nuggetsnek se volt túl sok dolga ezzel a playoff-al, azt kell, hogy mondjam. Ugyanis 4-1-re verték a Timberwolves-ot az első körben, majd 4-2-re a Suns-ot, aztán 4-0-ra simázták LeBronékat, a Lakers-t, és így jutottak el a döntőig. Azért történtek itt fejlemények az NBA-ben, például a Suns-nál is, ugye Polt elküldték, meg új edző, meg minden. De hogy Miami-ban most azért mit élhetnek át az emberek? Egyrészt döntős a csapatuk, mindkettő csapatuk, mert ugye a Stanley kupával is ott van a Florida. Másrészt odaérkezik Messi még. Igen. De nagyon nagy parti van ott a karibi részen. Igen, a Marlins is egész jól szerepel, úgyhogy ott is még úgy néz ki, hogy nem kell elengedni ezt a szezont. Ezt nem hiszem, hogy innen vissza tudják hozni, szerintem ezt a Denver fogja húzni otthon. Hát, egyébként Jokic nekem nagyon szimpatikus, kinek nem, amit ő művel a pályán, az csak ámulni lehet rajta, de amikor bejutott a Heat, gondoltam, hogy az ennél egy kicsit kompetitívebb döntő lesz, de volt itt Jokic, Murray, mind a ketten tripla-dupla 30 ponttal, tehát annyira elkapta ezt a fonalat a Nuggets, hogy tényleg hiszem, hogy nem föl tud állni. Még ez a Heat is, akik pont erről híresek már egy jó ideje, hogy tényleg ez a küzdőszellem nagyon megvan bennük. Az egyik oldalról a Nuggets teljesen más ligában játszik idén, tehát azért az látszik, meg Jokic tényleg, amit művel a pályán, az embertelen. Tehát én azt gondolom, hogy itt nincs kérdés ebben a döntőben, én nagyon szeretem a Heatet, meg nagyon szurkolok nekik ettől függetlenül, hogy még fricskázzák meg a Nuggets-et kicsit azért, de nem látom reális esélyét, hogy a Denver ezt innen már elveszítse. Butlert nagyon bírom, tehát neki is egy nagyon nagy karrierje van, gyakorlatilag az utcáról érkezett be az NBA-be kis túlzással.
Meg hát ott van egy Erik Spoelstra, aki azért most már 26 éve ott van a Miami-nál, és ez nagyon durva. Egyébként, tehát, hogy belegondolsz, 26 éve egy NBA csapatnál van. Kezdetben ugye még videós asszisztens, meg ilyen pozíciókban, és 2008-tól főedző. Tehát én Spoelstrát nagyon bírom, és nagyon szimpatikus ez a Miami Heat, de hát a realitások nem azt mutatják, hogy ebből nekik lesz bajnoki cím. Sajnos, de hát reméljük, hogy még itt lesz nekik nyitva ajtó ez irányba. Hát főleg, mert most volt a héten valami podcastben Damian Lillard is, aki mondta, hogy ha elhagyná a Trailblazers-t, akkor mondjuk a Heat-be vagy a Netsben tudná elképzelni, úgyhogy itt akár valami okosítás is lehet a nyáron, hogy Lillardot valahogy odahozzák. Lillardra kíváncsi lennék, hogy ő mikor fog lépni, mert ő nagyon klubhű, de hát azért ez látszik, hogy a Trailblazers-el ez nem lesz egy sikeres NBA karrier, illetve hát, hogy ami az egyéni statisztikákat illeti, ez nyilván már most sikeres neki rettentően, de csapatszinten ez szerintem a Portlandben ez nem fog működni. Hát, nagyon úgy néz ki. Mert tényleg csak Lillard létezik Portlandben, kis túlzással. És itt már megpedzegettem az NHL-t, ahol zajlik a Stanley Cup-a döntő ügye. Ahol gyorsan fussunk végig, bár mondtuk a korábbi adásokban, de tényleg azért nagyon sok kimaradt, hogy ki hogy jutott el, milyen röges utakon a fináléig. Ugye az egyik fél a Vegas Golden Knights, és ezt most nem nyitom ki, hogy mit gondolok a vegasi sportcsapatokról, de 4-1-jel indított a rájátszásban a Wildcard 2-es, tehát a legutolsó kiemelt ellen, aki volt a, segítsek kicsit, Jets, Winnipeg Jets, csak a logókat látom, és ez nem mindig tiszta teljesen nekem, tehát 4-1-re nyerték azt a szériát, aztán játszottak az Edmonton Oilers-szel, az a széria 4-2 lett, és aztán játszottak egy szintén 4-2-es szériát Dallas Stars-szal szemben, tehát én azt gondolom, hogy nekik sok volt nehéz útjuk a döntőig, és hát az ellenfél pedig egy másik oldalra szintén egy utolsó kiemelt csapat, tehát ez a történet is rettentően szuper, és rettentően fenomenális, mert a Florida Panthers játszik velük a döntőben, és hát, mint ugye említettem, Wildcard 2-es kiemelés, tehát az utolsó kiemeltként jutottak be a playoffba, és hát a Boston Bruins-szal meccseltek rögtön az első körben, akik fenomenálisak voltak a rájátszásig, aztán 4-3-ra kikaptak a Floridával szemben az első playoff meccsen, úgyhogy nekik nem tartott sokáig ez a történet, szerencsére. És aztán játszottak a New York Islanders ellen. Jó sorban mondom? Jó sorrendben mondom? Nem, nem az a Carolina, bocsánat. Igen. Játszottak a Carolina-val, ahol lesimázták a Carolina-i csapatot 4-0-ra. Majd így jutottunk el a döntőbe. És talán nem hagytam ki senkit. Kihagytam valakit? Igen, a Maple Leafs-el előtte még, bocsánat. A Carolina előtt játszottak a Maple Leafs-el, ja, és az 4-1 lett, kicsit elbizonytalanodtam. És így jutottunk el a döntőig, ami jelenleg szintén 3-1-re áll, és ez is 4 mérkőzésig, 4 győztes meccsig tart. Itt ugye kicsit később, 16-án folytatódik majd a döntő. Én nagyon nem követem ezt, tehát, hogy így az eredményeket, igen, meg a Rangers-t kicsit követtem még. Te ezt hogy látod? Én azt gondolom, hogy ezt innen már nem bukja el. Szerintem sem fogják elbukni. Az első két meccset nagyon lesimázták otthon. Aztán a harmadik meccsen jött ez a Floridás, amit idén nyomnak a playoffba. Szóval 2 perc volt hátra. Akkor egyenlítettek, aztán hosszabbításban nyertek. A negyedik meccs meg megint egy ilyen az volt, hogy vezetett eléggé a Vegas, aztán valahogy visszajött a meccsbe a Florida, és az utolsó percben volt kiállítás a Vegasnál, de már alapból levitték a kapust, Panthers, egy ember előnyben voltak, aztán fel akart szabadítani
a Vegas, és kiütötték a nézőtérre, úgyhogy az automatikus kiállítás, de az már csak valahogy ilyen 20 másodperc a vége előtt történt, de két meccs, két ember hátrányban voltak, és egy óriási brusztolás kezdődött. Azt érdemes végignézni ezt a pár másodpercet, ott lőhetett volna egyenítő gólt a Florida, de aztán nem tudták bevinni, aztán ahogy lefújták a meccset, ugye vége lett a harmadik harmadnak, kis bunyó is kialakult, de tényleg nagyon kemény brusztolás volt, hogy ott valahogy begyötörje a Panthers, de nem jött össze. Aztán utána nyilatkozták is a Vegas, pont olvastam ma délelőtt a két ilyen nyilatkozatot a Vegas-jaktól, hogy az kemény volt az utolsó 17 másodperc, ott izé volt. A két védőnek eltört a botja, tehát, hogy még az is közre játszott ott közben, tehát hogy ilyen, tényleg ilyen elszállt mindenkinek az agya, és ők kifele nyomták a pakkot, a Panthers meg befele, szóval az ilyen igazi jó playoff hoki volt. Mondta csávó, hogy arra emlékszik, hogy eltört a botja, aztán valaki másnak is, de nem tudja kinek, de hogy csak arra koncentrálni valahogy a pakkot, nehogy a kapuba menjen. Úgyhogy, ja, az a tegnapi meccs, az nagyon jó volt, de szerintem is. Hát ott is Vegasban lesz a következő meccs. Hát akkor ez... Elég valószínű, hogy talán szerintem be fogják húzni, meg elvileg a Kecsaknak van valami sérülése. De a meccset nem láttam, csak az összefoglalót, de hogy elég keveset játszott már most ezen a meccsen is. Igen, Panthersnak az egyik legfontosabb embere, úgyhogy valami biztos összedrótozzák, de nem 100%-os az ember. Igen, úgyhogy így állnak a többi Major Ligában a csapatok, mármint az aktív Major Ligában, ligákban. És nyugodtan írjatok kommenteket ezekkel kapcsolatban, és ha van véleményetek az NBA-ről és az NHL-ről, ti kinek szurkoltatok, vagy szurkoltok, ez ugye jövő héten lesz majd aktuális, meglátjuk, hogy hogyan fognak állni akkor a szériák. Én azért az egyiknél várok egy olyat, hogy nem lesz még bajnokavatás, amikor felvesszük. Ha, abban az esetben, ha csak egy meccs lesz, addig az gyorsan tegyük hozzá. Úgyhogy keresetek minket nyugodtan kommentekben, majd az adás végén elmondjuk az elérhetőségeinket, de hát még van egy fantasy kis szegmensünk, ahol mindketten szívunk, mint torkosból, úgyhogy kezdte, aztán majd én folytatom. Hát nagyon, nagyon, nagyon rossz most már hetek óta a csapatom. A múlt héten beleszaladtam egy 9-1-es pofonba, vissza is csúsztam a csoport második helyére. Volt egy pár hét, amikor a kezdődobóim nem találták a formát, most a kezdődobóim nagyon összekapták magukat. Az ütősorom az katasztrófa, az fú, volt olyan, hogy egy pénteken 6 emberem ült a padon, de nem játszott, és egy pénteken az nem egy pihentetés volt, hanem konkrétan olyan fos volt mindenki, hogy inkább nem rakták be a kezdőbe. Illetve folyamatosak a sérülések, tehát most van 4 ütőjátékosom sérült, de olyanok, hogy nem biztos, hogy kidobnám őket, mert ha felépülnek, akkor még akár jók is lehetnek, de a tegnap, ezt gyorsan megnézem, mert valami katasztrofális statisztikát hoztam, egy ütésben 25 ütéshez állásból egy találat, ez a csapatom. Wow. Mike Troutnak is szarul megy, Lindornak is szarul megy, még a nagy neveimnek is, még Volpét, nem tudom, minek tartom a csapatomba, hát, hogyha Stolen Base-be segít, de őt is le kéne cserélni már valakire. Szóval ütésben nagyon. Volt egy kis sortűz, hoztam egy-két új arcot, de a Twizzből a kettes védő Jorge Polanco visszatért a sérült listáról, de 3 meccs múlva ment is vissza, szóval még szerencsém sincs, de egyelőre az ütősorom az nagyon, nagyon kuka. És már valaki fényt kaphatna, nem tudom, Trout akar-e idén bármit csinálni, de sajnos, hát most ezen a héten 5-5-re állok egyenlőre, a dobóim hozzák magukat, meg Stolen Base-be jó vagyok, úgyhogy így X-re talán van esélyem a legtöbb héten, de az ütőim nem hozzák, nem kapják össze magukat, akkor ez egy igen nehéz fantasy év lesz, mert gyakorlatilag mindenkinek szar éve van. Kezet foghatunk, igen. Hát én az előző szériámat elbuktam, azt mondja, hogy természetesen ilyenkor kattintok el mindig. De nagyon sokra 8-2-re a Cohó Bros Pro ellen,
És a jelenlegi szériám, mivel most már futnak meccsek, úgy néz ki, 9-0-1-re szopok. Tehát 0-0 ilyen győztes bármi is. Ja, de ugyanez ellen, aki engem is. Igen, Pázmán Bécs, igen, igen, igen. Hát én minden statisztikába felülmúlnak. Én ezt el is engedtem, nem is nagyon foglalkozok vele az eredményezőjét, hogy van egy kezdődobó, aki éppen benchbe van, de éppen kezd. Tehát ugye vannak ilyenek. Eleve sok minden mással is foglalkoztam, mint a fantasyvel, ettől függetlenül sokkal jobbak nálam a vetélytársak. Ezt én férfiasan bevallom. Én itt ilyen kis dobosként próbálom keresni az utamat, ami látható, hogy kurvára nem megy. De mellett egyébként a sérültek azok nálam is beköszöntöttek 2 hete. Küzdök velük én, és jelenleg 2 sérült játékosom van, és mivel későn vettem megint észre, hogy mókolni kéne, ezért az egyik még az aktív keretben van, illetve emellett még van egy day-to-day játékosom is, úgyhogy nem egyszerű a történet. De a dobó szekcióm az ugye egybe van, kivéve amikor most éppen halálra szivatják Martin Perest, és 3,1 inning után lecserélik. Te itt mi történt? Itt a zégőkukka az semmi ehhez képest. 9 hit, 7 earned run, 3 séta, 2K, 18,9-es ERA. Hát pakker, ilyet én is össze tudok hozni. Problém volt. Igen. Tehát na minden, ugye dobóimmal ugye alapvetően szerintem nincs sok probléma, az ellenfelek jobbak, ennyi a történet. Scherzer idén kuka szezont fut, vagy legalábbis nem olyan erőset, mint amit várnánk tőle. Cole jó, az egy nagyon jó húzás volt. D-Rob Max, igen? German nagyon jó lehet. Meg German még itt van, igen. Ő volt az, akit benchben hagytam egyébként. De hát Monty a nem legkiemelkedőbb az összes közül, csak mivel nekem a fantasy a szimpátia játék is, ezért Montyt nem fogom kirakni. Pedig lehet, hogy találnék helyette jobb dobót. Ez az én személyes hülyeségem, de én ilyen hülye gyerek vagyok, és ezt nem fogom meglépni. Ilyen kiz meglépte, én nem fogom. És veszem Cashman. Na, szóval ez volt a fantasy, és ez volt a mai adás. Ezúttal kettem. Ahol meghallgatóak vagy, egy nehéz szó, ahol meghallgathatóak vagyunk, az nem más, mint a Spotify, az Anchor.fm, a Google Podcast, az Apple Podcast, még megy ennyi kihagyás után is, illetve megtaláltok minket a YouTube-on is. Rendszerint ez plusz egy nap, mire felkerül minden, mert általában így esténként vesszük föl, most is vasárnap este 9 perc múlva. És elérhetőek vagyunk Facebookon, New York Yankees Hungary néven, illetve a srácok, ott megtaláljátok a Discord szervert is egy bejegyzésben, ami ki van emelve, tehát rögtön elsőként látjátok. Emellett pedig olvasgassátok a srácok blogjait, a yankeekháza.box.com az DS oldala, valamint a strikeout.blog.hu, az pedig nem másé, mint B. A sajátomat nem mondom, mert az már Kuka utca. Illetve tényleg gyertek Discordra, kommenteljetek YouTube-on, Facebookon, és hallgassatok minket hétről hétre, illetve köszönjük, hogy ezt teszitek egyébként. És köszönjük a türelmet, mert hogy most azért tényleg egy nagyobb kiadás volt, de ez a május, én azt gondolom, hogy ez mindenkinek egy programokkal teli volt. Meg hát neked ugye nyaralással, B. Úgyhogy igazából köszi, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok! And here's a drive to left. It's mighty high. It's mighty far. And good night.